Na? Érdekesebben, nem? Három. Sziasztok! Én Kevin vagyok, és itt van velem Martin, és most pedig GTA 3 videót fogunk játszani. Sziasztok! És már is kezdjük. Most... Egyébként Merci is itt van, ám egyébként én is itt vagyok. Hát jó, bocsánat, téged nem számoltunk vele, de... most... Minden mondjuk mutassuk. Egyébként Most mutatom a karaktert. Egyébként a Fábrikám nagyon tud ezek a projektekben információzni. Meg a Rostás Martin. A GTA-k ezek nagy királyok, ők a GTA királyai. Amúgy nem. Nem szabad énekelni a Ne, letiltsa a YouTube. Elég van, mert megfegyült a hátam. Hol a gitár? Elég, mert megfegyült a hátam. Hol a gitárunk? Majd én vezetem. Majd én vezetem, amit te vezetni. Na, most egy kicsit Én vezetem ide. kalandoztunk. Na most pedig átveszi a Martinez. A helyi. Igen. Vagyis a Marcello. Be kell menni az újtóba. Egyébként, hogy mondjam, ők, ezek a GTA, ez nekik ez a projektjük, ez a szakmájuk. Igen. Ennél jobb élvezet nincs is. Itt Rostás Martin is megmutassák, hogy kell. Ez a Fábrikán és a Rostás Martin a legnagyobb királyuk. Hogy kell ők itt a nagy rendes autókat vezetni. Ők itt a királyok. Hát most Dudálni. megmutatjuk. Lehet dudálni. Ja, és ők itt a legnagyobb szavaztas jó helyzet. Várjál, szállják és lövöldözzék. Nem a testvérem nem lövöldöző. ez nem testvérem, azt hiszem. Ez nem testvéred. Várjál, keresd meg azt a komádot. Ott a komád. Csak komád. De akkor át kéne váltani ugyanarra a fegyverre, ami nálam. Nagyon királyak. Ez a szép. Isten! Nem vittek vissza. Igen. Rostás Martin itt a legnagyobb, hogy mondjam, a legnagyobb. Beírom a kódot. Írjál valami. Kidobok, persze. Csak a Rostás, most ez a lány, ő bevett egy pár szanaxot, és tudjátok, beindult. Csak behazudik. Beindult. Hazudik a tesókám. De nem üt vissza, hát ja, meg is tudod. Hát testvérem. Testvéred. Várjál, Rostás Marti, léci, megfognál egy kicsit a telefon. Ja, persze. Köszönöm, és nézzük meg. Szerintem ez a kons kell beírni. Na hát persze. Na hát vissza is jöheted, Rostás Martinez. Ez úgy mondod a királyságot az egész. Ne vedd már vissza, csinálna vissza erre az embernek. Na hát ezt akkor fogd meg. Köszönöm szépen, Martinez. És ide leteszem ezt a billentyűzetet. Azt jól tesz a gyerek. Addig. Egyébként én vagyok itt a királylány, csak úgy szólok mindenkinek. Én meg a főnök itt. A Rostás Martin Valentin ő itt a főnök. De én vagyok a legfőbb főnök az a Fábrikám Kevin, másképp én pedig ott vagyok a hercegnő, vagy a királynő úgy mondva. Csirkefiú! Tessék, itt van a billentyűzet, csirkefiú. Na, csirkefiú, valakinek lőtt szét a seggét. Ó, azt nem szabad, csak bedurván légy, mert nem szeretem az erőszakos. Ha biztos, ha nővel lennék, akkor már egyből. Ez az, szép, a pénzt is vett föl neki.